36 kiállító szebbnél szebb alkotását tekinthetik meg az érdeklődők a József Attila Művelődési Házban Szabadhegyen. 15. alkalommal szervezte meg a nyugdíjas alkotók tárlatát az Arabona Városi Nyugdíjas Klub és a Város Idősügyi Tanácsa. Zömmel úgy fogalmazhatnék, hogy képkeretbe tett alkotások vannak, tehát zömmel festmények, van néhány goblen, ez a foltvarrásos technológia, fafaragás egy-kettő, de úgy gondolom, hogy széles skálát ölelnek át, még a festészeti ágak között is, és akvarell, olaj, aztán ilyen-olyan technika, amiket én nem értek, de nagyon szépek. És hát én arra szeretném felhívni a tévénézők figyelmét, hogy ez a kiállítás, ugye a nyugdíjasok alkotásai nem csak a nyugdíjasoknak szól, hanem a város minden polgárának, és szeretnénk, hogyha ezt a kiállítást, amely november 5-éig minden nap 10 és 16 óra között ingyenesen megtekinthető, rengetegen megnéznék itt a József Attila Művelődési Házban Szabadhegyen. Az alkotások között láthatunk festményt, hímzést, tűzzománcot, üvegképet, fotót, babát és kötött játékfigurát, üveggékszert és fafaragást is. Én körülbelül 25 éve festegetek, gyerekkoromban is nagyon szerettem rajzolni, középiskolában nagyon jó tanáraim voltak, akik a művészet történet területén nagyon szépen eligazítottak és megtanították a képek formáját megalkotni, és ezeknek a megalkotása az most is nagyon fontos számomra, hogy összhangban legyen a táj, vagy a festmény, illetve a virágcsendéletnek a kompozíciója. Igali Alfréd a neje virágos kertjének tündöklését szereti leginkább vászonra vinni, emellett szigetközi tájképeket is fest, de sokat fotóz és sokszor a fényképek alapján nyúl az akrilhoz. Szerinte nagyon jó ötlet, hogy a tehetséges nyugdíjasok számára biztosítanak teret a kibontakozásra. Csodálatosnak tartom, meg magát a kiállítás szervezését is csodálatosnak tartom, mivel hogy a nyugdíjas táboron belül annyira nagyon sok ember van, aki szeret alkotni, és ezeket az alkotásokat valamilyen formába, akár kép, akár irodalom, akár más területken fölviszik a papírra, illetve vászonra. Én magam is így kezdtem, és most már 25. éve, hogy ezeket a képeket festegetem. A tárlat tehát Szabadhegyen a József Attila Művelődési Házban tekinthető meg november 5-éig, hétköznaponként délelőtt 10 és délután 16 óra között.